Móra Ferenc, a világvándora. Zuhog odakint a zápor, az eresz alól nézem az esőt. Egy csöppecske a tenyerembe is hullott, beszélgetek vele. Nini, csöppike, nézd, mennyi testvéred van odakint, kiereszelek-e közéjük? Ha hívnak, megyek, hiába marasztalsz, ha nem hívnak, maradok, hiába küldesz. Összeszorítom a markomat, akkor meg se bírsz mozdulni. Úgy eltűnök, hogy észre se veszed. Hogy csinálod azt, csöppecske? Szállok szár nélkül, járok láb nélkül. Én vagyok a világvándora. Hol jártál már, csöppikém? Patak elvitt a folyóba, folyó elvitt a tengerbe. Tengerből a nap fölkapott, szelek szárnya hordozgatott. Égen szálló felhő voltam, tenyeredbe onnan hultam. Öreg is lehetsz te akkor, mint az országút. De megfiatalodom minden percben, ma vízcsepp vagyok, holnap pára. Holnap után harmat a patakparti ne felejtsen. Fáradt lehetsz, cseppecském, tudod mit, maradj itt nálunk. Nem lehet, már hívnak, mennem kell. Hova mennél, ki parancsol neked? A nap az én uram parancsolóm, akárhonnan fölszippanthat, ha akarom, ha nem. No, én megvédelmezlek, csöppikém, belebújtatlak egy pohárkába, leviszlek a méhesbe, ott ugyan meg nem talál a nap. Erre már nem felelt a csöppecske. Nézem a tenyeremet, hát már nincs ott. Fölszippantotta a hirtelen kisütő nap. A világvándora már az égen van aranyszélű felhőben,